Le van. Most meghal. Én sem ott kell, de mi a faszommal itt? Nem bozd meg! Hát a jó asszony! Mi van? Neked parfümöt se kell vásárolni. Olyan illatod van, mint a pörköltnek. Hát jó, hogy olyan illatom, amikor egész nap főzeted velem a pörköltet. De nem baj, holnaptól rózsát fogok szedni, azt fogom megfőzni neked pörköltnek, hogy jó rózsa illatom legyen. Hogy jó rózsa illatom legyen. Inkább legyél pörkölt illatú. Gyerekek, megvan az az érzés, hogy egy nap vagy 50-szer kinyissátok a hűtőt, jelen esetemben van bent egy ketchup meg egy mustár, azt nézitek, Mit kellene enni? Mit kellene enni? de vagy 50-szer. És megvan az az érzés, hogy egész nap főztök, és az uratok kizabálja az hűtőt, meg úgy gyomrú. Nem mondjad, man azt hiszik utánam Gizei vagyok el, beles. Hát az vagy. Jól van, drágám, előtte beszaladok a Zarába, meg a plázába veszek pár cuccot, Zara alba leszek. Hát te gyerek, te mire teszed magadat? Hát turkálóból turkálóba jársz. Ez is, ami rajtad van, ballagói ruha. Csoda, ki nem nőttette, gyerek. Te vágyol erre, nőröm, mindig leégetsz előtte. Ne figyelj, hazahozom neked a szádra, ráültettem, utána már nem tudsz leégetni. Ide ül rá neked. Drágám, be kell, hogy valljak valamit, de lehet, hogy nagyon fogsz rám haragudni. Állj, elsőnek én mondjam el. Múlt héten véletlen megfogtam magamnak egy rányit. Véletlen megfogtál? Ó, hogy a fele egyen meg! De nem baj, takarodol anyádhoz, te kutya! De külön lehettél te? Hát én csak azt akartam mondani, hogy megettem a fagyit. Ja, játszottam, véletlen. De nem baj, most már vége, nem kell lesz nekem többet. Drágám, Na, emlékszel el, mikor jöttünk össze? nem. És az, hogy hány éve vagyunk együtt? Nem. És azt, hogy tegnap a pultosom milyen felső volt? Fehér, fekete melltartóval és szőke haja volt. bezzeg, erre emlékszel, hogy jó szít ki neki akkor. Hé, gyere, vágd le a füvet! Azt nézd meg, ne! Gyere, lelkem, főztem neked pörköltet, süteményeket, mindeneket! Hon van, megyek? Sehol sem menjél ki, vágjad lefele a füvet! Nézed már ezt a kitanultat, nem? Mire játszod meg magadat te? Azért letéssük a filmet a moziba! Azt ebbe a felsőbe akarsz jönni? Hát az egész bimbajat kilátszódik. Kinek kellett néd magadat, teány? Hát te vetted nekem ezt a felsőt, lelkem. Na most már núgtálom! Meg ne lássam még egyszer rajtad. Jó, féltékeny vagy. Ki én? Hon vagyok én féltékeny? Ha ne szígyeld magad. Hon? A kalapom, a cuccom, a sérom rendben van. Tük a világ nekem, keressem bennem még a helyem. Nem látom. Johnny Walker, whisky bátya, ömlik a pénz. VZ Brando meg a Márko a név. Johnny Walker, whisky bátya, ömlik a pénz. A testvérek összefognak, ezekkel a cigókkal mindig a gond van. A parti robban, mint egy atombomba. Gangster a vér, itt az utca potla. A testvérek összefognak. Hé, ismered azt a zenét? Hey, de sok-sok csebből áll, ó, az, amit tegnap kentem rád. Nem is így van. De tegnap így volt. Hú, de büdös bunkó vagy. Egy egyszerű kéréssel fordulunk idős honfitársainkhoz. Maradjanak otthon. Mit mondtál? Megneveztem a tüdődet, baszamatát! Gyere be! Jaj! Hát, hogy jól lesed azt a
picsájú nőt, folyjon ki a szemed. Mi a zene, milyen jó, nem hallott, tanulom a szövegit meg. Persze, közben meg folyik a nyál a szádból. Én meg itt vagyok melletted, nem szígyeled el magadat te. Akkor menjek ki? Persze, majd mindjárt én is nézek itt valamit magamnak, itt a TikTokon. Mit mennél te nézni? Agyon vellek, nem alszol bent, menj ki. Apa, bemutatom a barátomat, mutatkozzál be, drágám! Tiszteltem, bátyja, Spártai Kemál vagyok. Üdvözlöm. Nagyon szeretem a lányát. Meghalok érte. Anyám halljon meg, ha nem. Mán utálak, Bélemből utálak. Remélem minél hamarabb vége lesz a kapcsolatotoknak. Mert ha nem én fogok véget vetni ennek, megértetted? Mi a foglalkozásod, te majom? Autókkal foglalkozunk. Vasazunk. Jövünk, megyünk, bátya, keverünk, kavarunk, bármit megteszünk, bárhol. Nem számít semmi. Az mi az életcélod? Te Tesco-s gyerek, a jányommal. Hát bátya, ne haragudj meg, de megmondom az őszintét, mert én egyenes ember vagyok. A jányomnak verek vagy 6-7 gyereket, versz neki. Jampiskodó, verek én neked, verjem a szám. Apa, anyuk miért vette feleségül? Ez egy jó kérdés. Majd a 18 leszel, elmondom. Ez felnőttes dolog? Nem, csak kell annyi idő, hogy rájöjjek én is. Menjél már hozzább egy gyorsan a drágot, megyek fürödni. Mind ki van szakadva. Hát hogy mosolt te? Szétszakítod az alsónadrágaimat? Hát mit, hogy mosog? Hát akkora búj van alattad, mint egy gyüstfazik. Nekem nincs akkora. Neked nincs akkora. Veled van probléma, kislányom. Nem jól mosol. Szétszakítod a gatyáimat. Igaz az, jó is mondod, szerintem inkább majd kifingázod. Mit mondtál? Olyanokat fingol, mint egy mennydörgés. Ne! Áll a faszod! Hogy beszélsz te? Azért is felrakom a TikTokra. Ha felmered rakni, kár nélkül maradol, csak szólok előre. Láttam, mit csináltál tegnap. Csak nálam egy butább nőt kellett volna feleségül venned, hogy ne vegye észre. Hát szerinted találtam.